Jön a kellő mennyiségű üzemanyag. Martin már vacsolja a karikát. A szökkelő, ha mindig két jobb lábbal fölkelő, ha mindig jókedvű, Sir Daniel! Sir barátom! Bizony, nem halljuk a tapsot, nem halljuk a biztatást! Jön a kérdés! Meggyújtsuk a karikát, akarjátok? Akkor rágoljon a tűzkarika! És aki ugrik, Sir Daniel! És alatta is! Oda néz, oda néz! És akkor! Akkor biztassátok őket! Gyorsul a BNB, hadd szóljon! És aztán megcsinálja! Mi történt? Nem odafigyelt. Hát kérem szépen, meg sem kell szólalnom! Halálkol a motoros! De jól nyomtátok eddig, hadd halljam a tapsot! Hadd halljam a hangodat! Mikey Boy, kérem szépen! Az igazi lángoló motoros!